we're gonna be legends. Gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary. It's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends. Gonna teach them all a lesson. Got this feeling in our souls we carry. It's about to be legendary. És már is érkezik az ellenfele a piros sarokba, a korábbi ifjúsági magyar bajnok. And now, making his way to the blue corner, a former Hungarian youth champion, Mester, the Menace Shama! Yeah, life is the only thing we need. They need me to go, but I don't want to leave. Rest in peace, Lil Keith. Pigeonhole, I'm a night owl, it's a different mode. I'ma have to make a paint of 6 on a pinky toe. Heard you with a shooting guard, just let it know. I would have you courtside, not the middle row. All good love in a minute though. I can't stress about no, cause I'm a timid soul. Cause I'm cooking up and Hölgyeim és uraim, ez a Hell Boxing Kings döntője a nagy középsúly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the Hell Boxing Kings Grand Final in the Super Middleweight Division. Első versenyzőnk a kék sarokban, a 34 éves, 178 cm magas, a mérlegelésen 75,6 kg súlyú román versenyző. Fighting out of the blue corner at 34 years of age, he stands 178 centimeters tall and weighed in at 75.6 kilograms. Fighting with Dinamo Bucharest out of Bucharest, Romania, Bogdan Juratoni! És az ellenfele a piros sarokban, a 23 éves, 180 cm magas, a mérlegelésen 75,8 kg súlyú magyar versenyző. And his opponent, fighting out of the red corner at 23 years of age. He stands 180 centimeters tall and weighed in at 75.8 kilograms. Fighting with the Hell Fight Club out of Miskolc, Hungary, presenting the local favorite, Mester, the Menace Shama! És a mérkőzés vezetőbírója, and your referee in charge, Györfi Károly! Face. Okay, guys. Head up. No holding. No slapping. Protect yourself. You ready? Good luck. Ugrottunk 10 kilót, ez már nagy középsúly, de egész pontosan 76,2 kilót jelent, és hát itt már azért nagy pofonok repkednek, és Juratoninak nehéz keze van, ahogy ezt te is mondtad. Mester Samának nem lesz könnyű dolga. Bizony, bizony. Bogdan Juratoni hát gyakorlatilag szinte az összes mérkőzését idő előtt nyerte meg. Az a négy közé egyébként az azeri Rasim Csobanlit, és a döntőbe jutásért pedig a kiválóságot az azeri Kamran Shakhsuvalit győzte le, őt mondjuk pontozással egy nagyon jó mérkőzésen. És az egész mezőn talán legrutinosabb tagja, az egyik. Felnőtt Európa bajnokról beszélünk. Aki még egy alacsonyabb súlyban érte azt el. Igen, de hopp, szépen talált Mester Somos felütéssel. Hozzáteszem, ugye mint amennyire nem feküdt a belharc Gémes Leventének, valószínűleg Bogdan Juratoninak annyira fog feküdni. Nem lesz könnyű dolga Somának, de hát nyilván Juratoninak sem. Nagy csatára várhatunk, és egyértelműen a közelharcot, sőt a belharcot választották. Igen, és ebben jó Juratoni, de Mester Soma sem. Nagyon szép volt az a bal felütés, de egyből jött a válasz Juratonitól. Ott van egészen közel Juratoni. Most egy adok-kapok volt, mindkét oldalon volt találat. Kemény, nagyon kemények. Most fejre felütéseket húzogatja meg, és a csonkahorgokat Juratoni.
Szép volt ez a balhorog most Zsuratonitól. Hat menet, nagyon-nagyon hosszú idő lesz most ez ebben a közelharcban. Többségében meghúzgálva az ütések végig nagyon keményen mindkét oldalon. Igen, lábon nem is nagyon tudom elképzelni, hogy itt valamelyik bunyós egyszer csak váltana, és azt mondta, hogy akkor most megpróbálom a külharcot. Itt ezt így kell elfogadni, hogy ez most itt tényleg két erőnek a találkozása. Kemény találatok most a Zsuratoni részéről. Sok tiszta találatot szed most be Soma. Egyébként Soma képes a váltásra, mert volt, hogy Európa bajnokságon egyik pillanatra, egyik menetről a másikra. Most nagyon beleáll a bunyóba egy olyan bunyóssal, akinek ez a lételeme ott belül, a belharc. Zsuratoni egy romboló. Ez fültőre. Kemény volt. Ugye ilyenkor még akár a dobhártya is beszakadhat egy ilyen fülesnél. De nem szokott ez a mi sportágunkban előfordulni szerencsére. Sajnos velem előfordult annak idején. Akkor te vagy az egyetlen. Na most ott a sarok, meg ott a kötél. Zsuratoninak rövid, de nagyon kemény ütései vannak. Szinte minden ütése power punch meg van húzva. Nagyon kemény Soma egy menet picit volt. nagyobb területet igényel az ütéseihez. Nézd meg, Hát nem egy Zsuratonit, egyszerű ahogy menet leült volt. a sarokba, teljesen higgadtan, nagyon egybe van. Hát ezzel nincs gond. Somán Nagy egy Lajos picit jobban látszik a sarkában fáradtság. sem, de Nagy Lajos az egyik edzője, mert Siroki Norbi a vezető edzője. Lajos Illetve csak inkább segít Lajos neki. az cutmanként tevékenykedik Siroki Norbi. Mellett. És Csóka Nándi, Ó, Miskolci igen, igen. korábbi válogatott versenyző, kiváló versenyző. Sajnos egy térsérülés miatt nem tudta folytatni a karrierjét. Nagyon sajnáltam őt, egyébként pont az én időszakomban volt, hogy a térde tönkrement, de egy nagyon jó szándékú és szorgalmas versenyzőt ismertem meg a személyében. De hát nyilván most a színpad Zsuratoni és Mester Somáé. És ez egy olyan színpad, ahol időnként vérrel De mindig verejtékkel. és mindig verejtékkel írják a történelmet. Roynak nagyon tetszik a román, le is fényképezte az adatlapját. Hát jobban örültünk volna, hogyha a Mester Soma adatlapját kérni el, de valóban az első menet azt hozta, Hát ha egy-két menet múlva már azt Igen. fogja kérni. hogy kitöröljük a telefonjából, ne azt jegyezze meg. Olyan, meg is van! Tessék! Nem, meg van ütve! Meg van ütve! Mi folyik itt, kérem szépen, Miskolcon? Meg volt ütve, és És szerintem még most mindig benne van. Gyerünk! Hát még mindig benne van! Meg volt ütve nagyon csúnyán, és a vezetőbíró sajnálatos módon bevette ezt a kiköpöm a foggumit. Ja, megvan ütve megint! Gyerünk, Soma! Hát kérem szépen, itt hihetetlen magasságban Mester Soma, Igen. és padlón! És padlón, ez már 10-8-as menet! Zsuratoni padlón van! Kérem szépen! Figyelj oda, Soma, most figyelj oda! Oda kell menni közelről, de meg kell nézni azt a helyet, hogy hol kell eltalálni. Nem csak ész nélkül ütni, hanem oda kell menni, és meg kell keresni a Nagyon nagy pontot. baj van Zsuratoni, 2 perc van még ebből a menetből. Hát igen, a Zsuratoni nem az, aki most el fog táncolni. Kérem szépen, hát ha ebből kijön, akkor én nem is tudom. De minden nem esetre a hiszem. kondiát nagyon felzabálta, az egész Az biztos. És bár az adatlapján az szerepel, hogy volt már profi meccse, de én nem találtam erre vonatkozó jeleket, ami azt jelenti, hogy ő még szintén nem boxolt 6 menetet. Másfél, még mindig a menet fele megvan. pici türelem kellene most Somától, egy picit nem annyira rámenni közel, hanem úgy menni be, hogy találjon is. Atya világ, mi zajlik? Itt megint tiszta Megint ez a jobb találat. kéz. Nem Óriási fogni saller. elengedni, hátralépni és utána visszajönni. Ez így is 10-8. Kérem Roy szépen, Jones pedig izzad szép a lassan tenyere. kitörli azt a képet, amit készített Bogdan Zsuratonról, és most már videózik. Most már egész Csak biztos, hogy kellett mondanunk, Mester hogy- Somát videózza. De vigyázni kell, mert azért a megsebzett vad mindig veszélyes. Fú, nagyon kemény. Milyen menet ez, kérem szépen. Hát őrület, amit láthatunk. Egy viszonylag Mennyi van még? egyértelmű 45 Zsuratoni másodperc. menet után Megint egy gyönyörű egy találat. Mester Soma Igen. menet. És még majdnem biztosra veszem, hogy benne van Zsuratoniban. Nem ennyi Hát ezt nagy azért nem ütés lehet, után. nem lehet ilyen, és utána is kapott még bőven.
Még mindig, nézd meg, a lábát, rogyadozik igen. össze-vissza. Neki akkora szüksége lesz itt erre az 1 perc, ha eljut addig egyáltalán. 25 Mint még másodpercet kell még megtolni a Somának, hogy hát ha még egyszer, és akkor az már mindjárt 10-7-es menet. 15 másodperc van a menetből, ennyi Még el ideje van kellene Somának, találni. hogy befejezés, ennyi ideje van Zsuratoninak, hogy átvészelje ezt a menetet. És ki is repett, egyébként azt nem tudom, hogy ütéstől vagy fejeléstől, és elért a szünetig, vajon mire lesz képes a román stáb és az ott lévő Cutman? Hát 1 perc az hosszú, rövid, Őrületes menetet nem is láthattunk. tudom, attól függ. Nagyon jó, Az nagyon egyik jó sarokban volt. most nagyon hosszú lesz, a másikban meg nagyon rövid. Azt a mindenit. Hát le a kalappal, Istenem, meg... Fú! Hát nekem is le kell higgadni egy kicsit. 10-8, ez egész biztos. Ha el is vesztette az első menetet Soma, ami elképzelhető, akkor is már is 1 ponttal vezet 2 menet után. És van egy olyan versenyző, itt most jelen esetben Zsuratoni, akinek nagyon nem úgy áll össze a dolog, ahogy azt ő tervezte. És ezt mindösszesen egyetlen egy pofon fordította meg, mert egész odáig uralta a szorítót, és jött az a káprázatos jobb csapat, ami után kiesett a fogómolya, és talán, hogyha akkor a mérkőzésvezető nem állítja meg, hanem engedi tovább, akkor már lehet, hogy ott rögtön megkapta volna a másik nagy pofont Zsuratoni. Amit én biztos, hogy alkalmaztam volna a Zsuratoni stáb, az a jég a fejre ilyenkor. Hát meglátjuk, hogy mennyire marad benne ez az ütés. De a taktikáján semmit nem változtatott. Nem, hát ő nem tud más, tehát ő ezt tudja, hogy megy előre szépen, elől van a testsúlya, belevezeti minden ütésbe erőt, visz bele. Megint kellene egy kicsit nagyobb terület, akkor van esélye Somának pontosan találni, hogyha megvan a terület hozzá. Most Zsuratoni talált egy jobb kezessel, mikor belépett. Most egy balossal, balhorog, kemény bal, most egy jobb bal Zsuratoni jön, most ezek Zsuratoni pillanatai. Na de hát így volt ez az előbb is, aztán igen, villámcsapásként jött a megsemmisítő. Benne van Somában. Soma horog. Azért az jó dolog, amikor egy Roy Jones Jr. itt mellettünk elégedetten csettinget. Bizony, bizony. Akkor azért nem olyan rossz az a buzó. Do you like it? Tetszik neki. Hát nem csodálom. És kemény jobbossal talált, ezek Azért oda-vissza oda találnak. kell figyelnie Somának is. Most pontosan Bizony. talált Zsuratoni. Nagyon visszajött a meccsbe. Hatalmas Nyoma harcos, sincs most nagyon... már a második menet történéseinek, sőt Bogdan egy picit- Zsuratoni 34 éves, hihetetlen tapasztalattal rendelkező versenyző, akinek rengeteg nemzetközi mérkőzése volt, igaz, amatőr mérkőzések. hát az itteni magyarok közül Mester Soma maga 23 évével a legidősebb. Hogy te is mondtad, Pisti, egy Igen, igazi egy olyan generáció tagjait láthatjuk most. Talán az utolsó igazán nagy eresztés, ugye a Bedák, Bacskai, Szellő, Harcsa, Darmos, és még jó pár kiváló versenyző Varga mellettük. Istenem, de jó boxolók mindnyájan. Oda kell figyelni most Somának, ezek most abszolút Zsuratoni, talán ez a meneti Zsuratonia, ő volt a pontosabb, és ebben a nagyon közeli harcban, amikor már tényleg annyira, ez már nem is belharc, hanem ez már a belharcon belüli távolság, ahol nagyon nehéz pontos ütéseket, sőt sokszor ilyen lökés, könyöklés, minden előfordulhat. Szépen lépett most, igen, fogadta meg ez Soma. kell, amikor megvan a hely az ütésnek, amikor kilép az ütőtávból, abból a nagyon közeli ütőtávból csak egy egész picit, hogy visszajöjjön az ütéssel. Ki a jobb szemöldök egyébként kirepett Zsuratoninak. Sajnos a mérkőzés vezető nem adott semmilyen jelzést, se nekünk, sem a supervisornak, hogy ez vajon mitől, de majd a következő Nem tűnik szünetben egyébként megtudjuk. vészesnek a sérülés. Hát nyilván vérzik. Hú, most kemény jobbosba lép. Oh, Megint! Megint! Ugyanaz a történet, hogy Zsuratoni, amikor kicsit belassul, akkor sebezhetővé válik. Hihetetlen A vége megint Somáé volt, a menet talán nagy része Zsuratoni, de itt a végét megint jól zárt a Soma. Igazi drámát láthatunk a szorítóban, hullámhegy és hullámvölgy váltja egymást mind a két versenyzőnél. Egyik pillanatban azt gondoljuk, hogy szinte befejezi a mérkőzést, majd pár másodpercre pedig fordul az egész képlet.
Közben megtudtuk, ütéstől repett fel az a szemhéj. Ez jó hír, ez azt jelenti, hogy lesz eredmény, tehát hogyha már most hát túl is vagyunk azon a menetszámon, de hogyha vétlen felelés lett volna, akkor is ugyanúgy, viszont ha ütéstől, akkor abban az esetben pedig technikai kiütés. Így van, de hát ez a sérülés azért korán sem annyira súlyos. Nem, de azt mindig jó tudni, De így mind van, a kommentátoroknak, mind a kedves természetesen, nézőknek. természetesen. Ezért fontos feladata a mérkőzés vezetőnek informálni mindenkit igen. a szorító körül, hogy mi is történt, mi Ezt ki történik. is emelted már a múltkori eseménynél is, és valóban nagyon fontos, hogy többek között mi magunk is képet kapjunk erről, hogy mi történt, mert nem biztos, hogy láttuk azt a pillanatot. Akkor jöjjön a negyedik menet, a Mester Soma is, most egy olyan rész következik az életébe, ami még eddig nem volt. Hát Zsuratoninak már volt erre lehetősége. Illetve hát még a negyedik menetre neki még sem. volt majd De a igen, következőt, hogyha, és hát miért is ne lenne bent a következő menetben mindkét versenyző a ringben. Hát mondjuk ne legyen benne mindkét versenyző, de azzal kibékülnénk, nem? Hogyha csak Mester Soma akarná elkezdeni. Mindkettő versenyző számára kívánom egyébként a győzelmet, és nyilván mindketten, hiszen ők a... Ez most nem volt szép Zsuratonitól. Igen, ez az alkaros tolás. Nyilván mindent megtesz, hogy a saját ütőtávjába tudjon dolgozni, de hát melyik ökölvívó nem ezt akarja. Hopp, egy. És egészen alacsony súlycsoportban volt Európa bajnok, ha jól emlékszem, ugye? Tehát semmiféleképpen nem nagy Annyit középsúlyban. tudok, hogy Harcsával is boxolt. Ez az, amit így egészen biztosan tudok magyar érintettségben. Hogy most a Norbival vagy az Olival azt nem tudom megmondani, de a Harcsa testvérek... Bugyik Imrét is látom, Harcsa Zoltánt is látom valóban, méghozzá egy minszki versenyen. Ó, de ez keményen talált most megint Zsuratoni. Nagyon-nagyon össze van szedve még mindig. Hát hihetetlen Kicsit most már jobban mélységből jött tolja vissza. az De ütéseket. azért rajta is látom, hogy tántorok, tehát ennél sokkal stabilabb szokott lenni. Hát Hihetetlen mélyről jött rendesen vissza. Soma. Hihetetlen mélyről jött vissza, és most fog Soma. Nyilván érthető, hiszen fárad ő is. Most megint meg hatalmas bal. Nézd meg! Rogyadozik Zsuratoni, rogyadozik a lába, hogy uff. Nem, amúgy sem áll annyira biztonságosan a lábán, tehát hogy mondtam, nagyon elő van a testsúlya, ennek köszönhető ez a harcmodor is, hogy ő szeret inkább ott támaszkodni, annyira bekerülni a belharcba, hogy ott már gyakorlatilag összeérjen a test. Érdekes, hogy bent van, de nem védekezik túl hatásosan egyébként Zsuratoni, mert hiába talál szépen. Nézd meg, hát pont erről beszélek, ezekkel hogy... a keresztütésekkel, amikor Igen. lentről elindítja és fent fejezi be, ezekkel szépen keresztbe veri Zsuratonit, és ennek volt köszönhető az az első rászámolás a második menetben, aztán azóta helyek közel néha visszajött a bunyóba Zsuratoni, de néha meg Soma pontos találatának köszönhetően megint úgy meginog. Ütés számban ebben a menetben azt látom egyébként, hogy az elmúlt pillanatokban legalábbis Zsuratoni többet talált, viszont a Soma ütései meg rendkívül látványosak, amivel talál. Megint szépen talált Soma. Meg kéne húzni még ezt a 10 másodpercet. Fáradtak mind a ketten, persze. őrületesen fáradtak. Hát ez Mert hogy minden ütés power punch, tehát itt nincsen bemelegítés, nincsen felvezetés, nincsen most becsaplak ezzel az ütéssel, hanem minden ütésnek, talán a folyosón ha pontos volt. találata van, akkor akár kiütés is lehet. Hát már most nem láttad, de úgy ültették le Zsuratonit, hogy ezt bármelyik nyugdíjas otthonban példaként hozhatnák, mert olyan nehezen találta meg a ringsarkot, és olyan nehezen fordult be a ringpárnához, hogy nem tudom, miken mentek. ez nem azért van, mert hogy olyan jól érzi magát. Nem tudom, miken mentek keresztül az életben Mester Soma és Bogdan Zsuratoni, de hogy életük egyik legnehezebb 6 perce vár még rájuk, az egészen biztos. Eddigi. Aztán innentől kezdve meg majd jönnek a hosszabb mérkőzések. Hűtik a szemét Somának, ugye ezt mi úgy hívjuk szakmai nyelven, hogy vasaló, ez egy rozsdamentes acél, ami önmagában is hideg, de nyilván általában jégre teszik a cutmanek, vagy éppen az edzők, és azzal a duzzanatokat simítják le. Zsuratoninak a mélyütés védőjét. Megint szépen talált mindketten nagy ütéssel. Ott olyanok folytatják, alapba hagyták. Ez egy thriller sorozat. Háború, igen. Ami csak azért nem lett
még durvább, mert hogy túl közel vannak, tényleg. Tehát ez már az a távolság, ahonnan szinte lehetetlen. Nagyon nem lehetetlen, mert láttam én már, főleg az ukránoknál vannak olyan varázslók, akik úgy tudják bevinni az erőt az ütésbe, hogy alig van távolság az ütéshez. Egészen közelről tudják ezt az ütést meghúzni. A kubaiakra pont az ellentét volt a jellemző, hogy nagyon hosszú kézzel távolról brutálisakat ütöttek. Még a latin-amerikaiak a nagy mesterei ezeknek a belharcnak. Meg igen. Meg hát a magyarok, ahogy elnézzük, ugye? Igen, hát most már egy csupa ilyen bunyósunk van. Hát még hátra van egy Kovács Kruzitó mérkőzés Tajfur Alijevvel. Nagyon-nagyon fáradt mind a két versenyző, de mintha egy picit frissebbnek látnám egyébként Csomát a mozdulataiban, érdekes. Mondod, azzal együtt, hogy találatokban nem érzem ezt a fölényt most nála, egészen a testbeszéd. Bár most éppen, hát nagyon elkészültek az erejükkel, de még így is kard ki kard. Kis csonka finomságok, hát a tarkót azt ilyenkor azért nem illik ütni. Kemény jobbossal talált Zsuratoni. Oda kell figyelni, Soma, hogy mikor jössz visszaütéssel. Szépen most rafinált Zsuratoni, szépen jobbra-balra leforog egy-egy ütés után, most nem marad azért ott annyira. Üt egyet, talál egyet, és egy jó párszor. Nézd meg, megint elforgott. Igen, most ezek az ő menetei szerintem, vagy legalábbis ez a menet most eddig az ővé, inkább így mondanám. Igen, ő folyamatosan üt, még ha támaszkodva is, de nagy találat most a viszont a nagy és pontos találatok valóban Mester Somától érkeznek és landolnak. Új, de szép volt megint. Hát igen, ez nézőpont kérdése. Ugye az úgynevezett power punch az, amit mindenféleképpen jegyezni kell. Tehát itt, hogyha valaki üt 10 kicsit, de a másik pedig 2 kemény, pontos találatot jegyez, akkor bizony felül tudja írni a 10 kisebb ütést. A Somának is kicsit megrepett a jobb szemén. Letobálják azért a fejüket, tehát most is összekoccant a fejük. És jól jött vissza horoggal Soma. Letolta a fejét, és aztán megint 2-t talált át. Ez egy nagyon, nagyon jó menet Zsuratonitól. Most Soma tolja el a fejét. Mindjárt vége. Nem tudom, ez egy nagyon nehezen pontozható menet volt megint. A második volt a legkönnyebben pontozható menet, abból kértünk volna még többet. Az elég egyértelmű volt, az egy elég egyértelmű volt. Hát meglátjuk, mert nagyon elkészültek az erejükkel a versenyzők, és nyilván tudni fogják, hogy nem kizárt mind a kettők. Ez most itt őszinte háború lesz. A hatodik menetnek úgy vágunk neki, míg az előző mérkőzésen Buzarafa teljesen egyértelmű volt, hogy azért nem kell a hatodik menetben sokat hozzátenni, mert már megvan a mérkőzés, már csak vigyázni kell rá. Itt egyikőjük sem a piros, sem a kék sarok, sem Zsuratoni, sem pedig Mester Soma nem lehet biztos abban, hogy ez a mérkőzés már megvan. Dacára annak, hogy a második menetet Mester Soma 2 ponttal elvitte, a másik 4 menetet, a többi 4 menetet, hát azt ember nincs, aki megmondja, szoros hogy volt. Kinek adták, és hogy na nézzük, mit hoz a nagy középsúlyú összecsapás Hellboxing Kings döntő. Így viszont szinte biztos vagyok benne, hogy nem lesz döntetlen, hiszen volt egy 2 pontos menetünk. Ha ez nem lesz 2 pontos menet, akkor itt, vagy számoljak, akkor itt ilyen 57-56-ok jöhetnek ki a 6 menetből. Ha nagyon szoros a pontozás. Most Soma van hatalmas bajban, padló van, és akkor ez egy 2 pontos menet. Jelzi, úgy tűnik, hogy rendben van Soma, úgy tűnik, hogy rendben van, ezt a menetet viszont nagy eséllyel. Ha ez így marad, hát hogyha a mérkőzés képe, ha benne marad, nagy bajban van, hatalmas bajban van. Megint számolni kell Soma, vége, és vége a mérkőzésnek. Hatalmasra hajrát hajtott végre Bogdan Zsuratoni.
Hát pedig egy nagyon szoros mérkőzés volt, talán ha a második menetben sikerül lefiniselni. Azt gondolom talán, egyébként, hogy a Györfi Károly bíró szerintem jól döntött. Most mindenféleképpen. Mert nagyon-nagyon nagy ütés. Látszott, hogy vérszemet kapott. Igen. Elfogyott. Bogdan Zsuratóni. Elfogyott a végére. Itt tényleg azt mondom, hogy ha drámát akar nézni a néző, akkor ezt a mérkőzést nézze meg, mert honnan egyik jött vissza pillanatra... Zsuratóni? A második menet első percében volt Mester Somának egy gyönyörű villanása, ami után számolni kellett Zsuratónira olyannyira, hogy még benne volt, nem hogy benne volt, hanem azt a menetet tényleg Survivor túlélő üzemmódra kapcsolva tudta csak megúszni, hogy aztán a harmadik menettől szépen visszaépítse magát, és aztán a hatodikban lefiniselje Mester Somát. Nagyon-nagyon nagy csatát láttunk, egy igazi háborút, ahol hát közel volt az egyik őjük a megsemmisüléshez, és a végén pedig ő volt az, aki és ő volt az, aki a végén hát úgymond megsemmisítette az ellenfelét. Hatalmas elismerés mind a kettő versenyzőnek, egy nagyon hosszú menetelés végén vannak, hiszen ez az út részükre csak itt a Hell Boxing Kingsben, ha úgy tetszik, az év elején indul, de már júniusban már ringben voltak, és nagyon nagy csatákat éltek meg mindketten, nagy küzdelmeket. Tudtuk, hogy kemény keze van, tudtuk, hogy nehéz keze van Bogdan Zsuratóninak, de bebizonyította Mester Soma, hogy itt a helye a döntőben, és hajszálon múlott, bizony hajszálon, hogy ezt a mérkőzést nem tudta befejezni idő előtt a saját javára. Hát így alakult, ugye mondani szokták, ilyen a box, és hogy minden boxolót együttést választ el a győzelemtől. Ezt most Bogdan Zsuratóni együttése lett a végén. Hát egy egész komoly szurkolótábor a szorítóban. A mérkőzés hatodik menetében technikai KO-val győzött. Ladies and gentlemen, in round number 6 we have your winner by TKO, a 2024-es év Hell Boxing Kings nagy középsúlyú bajnoka, the 2024 Hell Boxing Kings Super Middleweight Champion, Bogdan Zsuratóni! A háttérben örömtűz, elől pedig örömújongás, Mester Soma pedig megköszöni a közönségnek a szurkolást, a miskolciaknak. Ő ugye a Miskolci klub versenyzője, nagyot menetelt, le a kalappal előtte, és Bogdan Zsuratóni pedig jelezte, hogy nem véletlen jött vissza 34 évesen, hosszabb kihagyás után, és talán ez az egyik nagy varázsa a Hell Boxing Kingsnek, hogy egy olyan versenyző, aki már szögre akasztotta a kesztyűt, meglátta ezt a projektet, meglátta ezt a lehetőséget, odament, leporolta a kesztyűket, fölhúzta és bizonyította, hogy ő ennek a súlycsoportnak a legjobbja idén. A Hell Boxing Kings övét Mádi Tamás, a Hell Energy Promotion ügyvezetője, és a projekt szellemi atya és motorja akasztotta föl büszkén a román versenyzőre. Szorítóban bent Coco és Roy Jones Jr., minden idők egyik legjobb ökölvívója. És bizony a vesztes is 30 000 amerikai dollárral lesz gazdagabb. És hatalmas dolgot, hatalmas eredményt ért el Mester Soma is, le a kalappal előtte. Nagyot küzdött és egy hajszálon múlott, hogy nem fejezte be a mérkőzést idő előtt. Gratulálunk neked, Soma. És most veszi át a nyereményét, illetve hát az arra utaló táblát Bogdan Zsuratóni, román kiválóság. Mellette Mádi Tamás, Roy Jones Jr. és Kovács Kokó István, aki imáron ugye a Magyar Ökölvívó Szakszövetség elnöki posztját is betölti, a WBO európai szekciói vezetője posztja mellett.